JVS Rosenberger futballcsapata sporttörténelmet írt 2026. június 6-án, hiszen 3 futballcsapata, U16, az U19 és a felnőtt is aranyérmet vehetett át a Jász-Nagykun-Szolnok vármegyei bajnokság második osztályában az utolsó játéknapon. A következő néhány percben az érem átadó mini ünnepségről láthatunk összefoglalót. Nagyon sokan kilátogattak június 6-án szombaton a jászárokszállási futballpályára, ahol az U16-os csapat játszott a Lurkó Focimánia ellen. Miután 5-0 arányban megnyerték a mérkőzést, eredményhirdetésre készülődtek Varga Zsoltnak, az MLS Jász-Nagykun-Szolnok vármegyei szövetség igazgatójának vezetésével. 3-szoros aranyérmes a JVS-e, gratulálunk az U16-os csapatnak is! A szép számú érdeklődő előtt Czakó Tibor, a futballklub elnöke, és Szerző Ildikó polgármesterasszony köszöntötte és méltatta a JVS Rosenberger 2026. évi teljesítményét. Majd elsőként az U16-os csapat tagjai sorakoztak fel, hogy átvegyék megérdemelt aranyérmüket, hiszen elsők lettek korosztályukban. Őket az U19, azaz az ifjúsági csapat tagjai követték, akik 9 pontos előnnyel nyerték meg a területi második csoportbajnokságát. Végül a felnőtt csapattagok vették át szintén a legfényesebb érmeket, hiszen ők egyetlen egy vereséggel 8 pont előnnyel végeztek a vármegyei bajnokság második osztályának élén. Voltak olyan játékosok, akik dupláztak, hiszen 2 korosztályban is pályára léptek olykor. Edzőjük pedig triplázott, hiszen mindhárom társaságot ő vezette sikerre. A mini ünnepség végén a csapatkapitányok egy-egy kupát is átvertek Varga Zsolttól. Ma történelmet írtunk. Gyakorlatilag 3 csapatunk lett aranyérmes. Én azt gondolom, hogy ez nagyon nehéz lesz felülmúlni, de mindent meg fogunk tenni a következő évadban is. Természetesen most az öröm, az ünneplés, az sikereknek az újra átélése jött el. Ez a pillanat az, amikor mindenki újra örülni tud annak a sok-sok győzelemnek. A város polgármesterasszonya kissé meghatódott a siker megünneplése láttán. Nagyon-nagyon-nagyon boldog vagyok, és nagyon büszke vagyok jászárokszállásra, a jászárokszállási focistákra, a szurkolókra, a szülőkre, a JVS-ére és minden támogatóra. Az árokszállási labdarúgás idei sikerkovácsa legfőképpen Csikós Tamás, aki mindhárom korosztálynak az edzője volt. Így, hogy én egybefogtam a 3-at, így én, és sokan játszanak a U16-ból a U19-be, 19-ből a felnőttbe, azért én látom a gyerekek fejlődését, meg az edzéseken, hogy ki mennyit érdemel, és így én szerintem ez is a fő volt, hogy tudtam, hogy kit hova kell tenni, vagy próbálkoztunk kit hova tenni. A sikerhez a rendezett körülmények is hozzájárultak. Nagyon fontos az, hogy egy nagyon szisztematikus, hosszú távú építkezés zajlott az elmúlt években, zajlik jelenleg is. Az önkormányzat, illetve a Rosenberger Magyarország Kft. Minden támogatást megad ahhoz, hogy mi itt a lehető legjobb körülmények között sportolhassunk. Rengeteg gyerek, rengeteg szülő látogat ki ide a mérkőzésekre. Látszik azt, hogy hétközben mi azt látjuk, hogy rengeteg gyerek sportol, akár a kisműfőn, akár a hátsófőn, akár a centerpályán. Nagyon rendezett körülmények között dolgozhatunk, és ennek a gyümölcse az, hogy egy ilyen szisztematikus hosszú távú munka zajlik. Azon túl, hogy árokszálláson átírták a klub sikertörténetét, közösségépítő tevékenységnek is tekinthető a labdarúgás. Minden sport, minden mozgás összehozza az embereket is. Itt megláthatjuk, hogy a csapatok között vannak ugye olyanok, hogy már a kis testvér a U16-ban, nagyobb testvér az U19-ben, és így tovább van, aki még a Bozsik programban focizik, és valójában a szülők is egy közösséget alkotnak, a focisták is, és hát szuperek az edzők, szeretik őket a gyerekek, és azt gondolom, hogy ez nagyon-nagyon fontos. A sikeres szerepléshez természetesen szükség volt egy névadó főtámogatóra is. Német tulajdonú családi vállalkozás vagyunk, és én azt gondolom, hogy az nagyon fontos, hogy itt nem csak arról szól a történet, hogy nyernek egyszer-kétszer a felnőttek vagy a gyerekek, hanem az a közösségépítő szerep, azok a kisgyerekek, akik itt jó példát látnak, az ennek számunkra is nagyon fontos. Örülünk annak, hogy hetente, többször, jó időben, rossz időben azt látjuk, hogy itt folynak az edzések, példaképnek tekintik most már a felnőtt csapatot, követni szeretnék őket, és természetesen ez nagyon nagy öröm a Rosenbergernek is. Az ősztől már a vármegyei bajnokság első osztályában szerepel a JVS-e.
Természetesen ott is bizakodnak a jó szereplésben. Rengeteg sérültünk van, bízunk benne, hogy nyár végén, ősszel már visszatérnek hozzánk. Nem akarunk nagyot álmodni, de ott az első részén szeretnénk lenni.